Dancsó Péter, magyar YouTube-osok egyik legismertebb, legkíresebb videósa, mint minden nap a videóját csinálta. Este, amikor befejezte és feltöltötte, szépen nyugodtan lefeküdt aludni. Ám de másnap jött a rémálom. Felébredt, és látta, hogy tiszta vér volt. De a vér, ami rajta és az ágyán csüpögött le, nem az övé volt. Gyorsan lefürdött, kimosta az ágyneműt és a ruháit, majd leült tévét nézni, hogy elfelejtse az egészet. Viszont a híradóban olyan dolgot közvetítettek, amire nem számított. Alexovics meghalt. Brutálisan meggyilkolták. Egy erdőben találtak rá, vérben ázva. Péter arca fehér lett, mint a fal. Gyorsan kikapcsolta a tévét, és igyekezett mással foglalkozni. Így hát elindult sétálni. Útközben találkozott a Hollywood hírűség videósával, Szirmai Gergellyel. Gergely gyorsan futott, illetve neki ment, de futás közben bocsánatot kért. Este ismét lefeküdt aludni. Ám de másnap reggel ismét úgy ébredt, mint tegnap reggel, vérben ázva. Ekkor Péter már sírt. Felnézett a Facebookra, és látta, hogy a Hollywood hírügynökség profiáról valaki kiírta, hogy Szirmai Gergelyt megtalálták az erdőben, ahol Alexovics is meghalt. Holtan. Ugyanúgy, mint minden nap fájdalmasan, de lefeküdt aludni. Másnap reggel ismét meghalt valaki. Joss Whedon. Így ment ez 6 napig. Ám de a 6. nap után, amikor Freddy is meghalt, Péter előtt minden lejátszódott, mintha vetítették volna neki. És hogy mi is játszódott le? Ez! Péter arva járva, pszichopataként felébredt, és megölte a videósokat. Látta, ahogy kiurcolja őket az erdőbe, látta, ahogy megölte őket, és mindezt végignézte. Ám de ekkor Péter nem bírta tovább. Nem bírta tovább. Megölte magát. Öngyilkos lett. Ám de azóta is történnek gyilkosságok. Vigyázz, mert lehet, hogy te leszel a következő.